a lemenéshez a lemenetet szolgálja. Nekünk ez a kötelünk, amit használhatunk kikötéshez is. Én ezt preferálom, ugyanis a lehúzáskor nem fog összegabajodni a két kötelünk. A csomót nem szeretem, ezért rendeltem egy másik kötelet. És ide szoktak berakni egy csipiszt, ami tartja a lecsúszást. Sokszor látjátok, hogy ezzel mindenki küzd, hogy nem maradott a helyén. Ezt szoktak kétszer is rátekerni, de mi nem tekerjük rá, hanem mi megyünk le. A lemenetelhez egy ereszkedőt használunk. Amivel többen szoktak fölmászni, én a munkakábelt ajánlom, én azt szeretek feljönni. Igen. És ő lesz az ereszkedő. Ezt először is megfogjuk, és